És ebből a következő zenével a Jónás Dani és a felesége Orsi szeretnék köszönteni a Komályát Józsi, a 9-et, a születésnapja alkalmából. Kíván neki erőt, egészséget, sok boldogságot, szerencsét az életben. Továbbá szeretnék köszönteni Jenő, Gyuri, Jeremiás és az egész munkácsi buszos brigád. Kíván neki erőt, egészséget, szerencsét az életben, bajmentesen, 100 évig éljé, bátyja, erőben, egészségben. Te ment megtál és szavara zsénél? Murulplá! Azad? Auma nincsen nekem emberségem, hadd mondjam, már nincsen azt mondja, nincsen nekem becsületem, aj, mert nem adnak ki ay, meg ki megyek a temetőbe, ay, mert ráborulok egy gyerek, amerá az anyám sírkövére, aj, de most mondd anyám, hogy mit azt mondja, nincs is olyan igazán, de mint a jogi egy magán, meg ki megcsipi, ki meg variál, aj, meg ki magába már. Ay, mert nincsen anyám, nincsen apa, ay, mert nincsen aki szóljon hozzám, ay, mert árva vagyok, igazán árva, ay, mert ezt a jó Istenért is